ülsz a gép előtt, Mondjad, hallgatom. Na, várjál, pillanat, Na mi van, na mi van? Írtak Steamen, amire neked nem telik mondjad, hallgatom. Igen, neked nem telik arra, te. DRK, te 10 éves, te. Jó. Aha, ilyen kemények vagyunk. Te alázzak, hülye gyerek. Hát alázzak, Azt tedd vagy valami, mert hogy toltogatsz, hülye gyerek. Júj, te meg azt szed, hogy a monitoron keresztül van csak nagy képed. Ledugnám a lábamat a torkodon, hülye gyerek. Jaj, de kemények vagyunk. Hát, egy kicsit keményebbek, mint te. Óha. Most megijedtem. Most nagyon félek. Hát tudom, hát azért hallgattál el, hát tudom, hogy megijedtél, hülye gyerek. Csedd meg, tömd a majmot, te verébarcú geci. Jaj, verébarc, neked csak ilyen dumád van, hülye gyerek. Nem, anyádnak is ilyen dumája van, amikor menjél fogat most, ja, meg ilyenek, tudod. Ja, jó van, úgy van, ügyes vagy, gratulálok. Yeah. Asszam. Kis Dagika. Mi van, Dagikám? Azért látsz minden nap, csak csén látsz minden nap, halljak meg. Azért persze, kocka vagyok. Jó, hagyjuk is. Miért találkoztam szerinted valahol máshol veled, hülye gyerek? Egyszer látnálak. Hagyjuk is. Na, arra kíváncsi lennék, szinte beszarnád, behúgyoznád magadat. Eljönni ilyen foci meccsre, minimum hoznád magaddal azt a 20 éves gépedet, hülye gyerek. Ja, foci meccs. Hagyjad már magadat. Jaj, hagyjad már. Jó, te csak ezeket a dumákat tudod mondani, anyu nem sugott újat, hülye gyerek. Jaj, mert mi lesz, ha nem? Monitoron keresztül szétkaplak, csicska geci. Mert te egy monitorarcos vagy, te csicska. Te meg egy netháj, kis buzi ratyi. Úgy van, csarjadunk már, gratulálok. Úgy van, mondja csak a szárnyságaidat. Mondom is, ameddig el nem tűnsz innen a picsába. Na, találkozzatok egy helyen, én is elmegyek és megnézem, hogy szépről ott mekkora lesz a pofád. Na, hojrá! DRK kigyúrt, geci. Elhiszem, hájtól gyúrt, Topska. Szerintem is, de találkozunk, szerintem kusba maradnál, te verébarcú. A szádat beléd a taposom. Jaj, aha, elhiszem. Na akkor találkozunk, megadjam a címemet? Adjad, butalov, geci. Kossuth tér 13, köcsög, gyere. Igazi Kossuth kis csicska vagy. Kossuth csicskája vagy, egyet csettint, azt már mész is. Kossuth csicskája, ez jó duma, hallod, jó duma, vagány vagy. Ugye, te is. Az évek, hogy megmentsek Pippennek nem ugasd be, sok cigány ismerős van, inkább hagyd békén a gyereket. Ja, én is cigány vagyok, és kettő kaplak, hülye gyerek. Pipula úgy meghalt. Nem beszéljetek ma, Istenem, játszani akarok. Kozika, menj el! Ne zavard meg a vitát. Jó, amúgy minek veszed föl? Mert ettük. Na itt van kolbász, úgyis keres engem, most megtalál, figyeld, most attól is az is be akar oltani, figyeld. Mindjárt jön. Olcson, hát. Na, nem jön. Nem, inkább zárt helyen tolja. Nem kíváncsi a pofádra. Hát nem te vagyok. Kis cigány vagy, nekem nem kell beoltani téged. Na jó van, te meg a cigány. Jaj. Azért barátkozik a koprit veled, mert fél, hogy megverik. Ja. Nem azért barátkozik velem, mert szereti mert nincsen az más erős gyerekeket. Bocsi. Ja. Eldekel. Erős gyerekeket. Kis hatos telepű kis csicska maradsz, az is lesz el. Szerinted én tudok ilyen szavakat, én nem vagyok ilyen túl kockult gyerek, szóval én ilyen szavakat nem tudok ilyen. Biztos valami kocka szó. Ja. Pont nem, de nem baj. Az nagyon kocka lehet. Az tiszta kocka szó. Kellem. Az nagyon kocka, ugye zsombi? Azt szinte csak az utcán hallod. Meg a csébe, ugye? Csébe az utcán, nem. Csébe csak hallod. DRK, te hány éves vagy amúgy? Meg ilyenek. 16. Hallod, DRK? Te azért vagy ilyen okos gyerek, mert sokat kockulsz? Azért de persze, csak is a J előtt látsz. Hallottam, hogy elég jó jegyeid vannak. Aha, szerinted miért bukott te verébarcú, geci? Nem azért mondom, de elég ciki, hogy 16 évesen 8-os, hogy már ne haragudj. És baj. Bazd meg. Hát baj.
Hát baj, hát Hát baj. sok hiányzás leveré, Barci. Én is 16 vagyok, az Ja, én is 8-os ezt vagyok. mondanám, én is ezt mondanám. Na tessék, tupak is, sok hiányzás, meg a Aha, sok aha, lógás. Én is ja, 17 sok éves szület vagyok és gyerek. 8. Te raj voltál, aztán kockaság miatt nem tudtál iskolába menni, mert Atyad már függő magadat. voltál éppen, aztán éppen nem tudtál menni, olyan szép helyzeted volt. Ja, függő. Aha, Függő, aha. persze. Te. Én meg a pap vagyok, tudod. Pap, Péter, hát megfogja annak vissza való, magad? Szerinted mi leszel, ha nagy leszel? Templomba arra fogod tanítani a És te mi kisfiúkat, leszel, meg te verő, kislányokat. Barci, Geci, ott Hát fogsz dolgozni, én meg szerintem itthon mereztem a nagyobb ember, picsámat, mint azt te, már jönnek a nem- pénzek. Ja, hát igen, mert te is otthon Csicska fogsz geci. kockulni, és még mindig anyukát fogja fizetni a számítógép számláit. a Hagyjuk csicska. már magadat. Hagyjuk, ha. Hülye gyerek. Te cigány, Ilyen csúnya hagyjad már szavakat? magadat. Mondjuk, ja, hát Igen. kicsit neked cigányosabb hangod van. Persze. Csak is. Na, Inkább hagyom már, még a végén eljönnek a nagy cigány haverjai. Hát szerintem Az is, szétlapnak. aztán kiszedik a Szét- nyelvedet a szádból, át. hülye gyerek. Jó. Hát, ki is szedik. Csak egyszer tudja meg, hogy hol laksz. Tatabány, Másnap Esztergom, 8 darab 13 cigány megy 5 oda. egy. Jó. Nekem igaz, Na, mondtad dél, mondjad el még egyszer. 17. kerületben laksz. Írd le nekem. Tatabány, Esztergomi 13 5 Ja, elhiszem. Figyelj, én biztos el fogok majd oda menni. ott Na, Nem van hát egy megyek el, gyerek. majd én oda küldöm a szép Fosol. cigány barátaimat. Nem fosok, zombi, nem fosok. Nem, dehogy Én Ha nem. ott sem nem Menj találnak oda. meg, akkor itt van Budapest 8 kör. Tessék. Ja, várjál, előbb még Tatabányán vagy hol a Hallod? Esztergomban Ha itt laktál. nem találnak, Múltkor nekem 17. van is kerületbe, most 8 kerület. Várjál, figyelj, 17 amúgy én itt kert, lakok mikor a mondtam, te 8. veréb kerület arcú? mellett, 7. kerület, te is eljöhetnél hozzám. 7. kerület, jól de van. Megyek. 7. kerület. 7. Kemény. kerület. Kemény vagy. De ott jó sok cigány szokott átjönni. Jaj. Ja. Baromi sok cigány. Mondjuk ennek a Hetedik beszélgetésnek kerület? nincs Hát. sok értelme, de mindegy. Mindegy, hát azért jön át, elmondom neked, hogy sok cigány. Hát tudod, 8. kerületben elég sok cigány van, és én pont itt lakok a 8. kerület mellett, és elég Figyelj, de sok 8. át- kerületben is fel lehet nőni normálisan, a 13. kerületben is fel lehet nőni normálisan, a 7. is minden Én kerületben fel 13-ban lehet lakok. nőni. Én 13-ban Ja. lakok, és Igen? normális vagyok. Kajak, hát itt laksz Hallod? mellettem, nem? Én vidéken lakott, nem tudom, hallottatok-e már Szigethalomról, a Pokóhegyről. Az a gettó, fiam, Ja, ott beszarná. mondtad. Amúgy kajak van. Na, ott aztán nem megy oda senki, ahol a zsaruk is fosnak bemenni. Hát most figyú, az más körzet. Na, az Hát már az. humban. Ja, Hát persze, az már Szigethalom. az én területem ahhoz képest sokkal, szóval kicsit komolyabb az. Te területed a legkirályabb. Ja. Az ilyen... Bemész és már Ne félj, nem koporsó. olyan, nem olyan, mint a tiéd, hogy mindenhol ül ilyen szemüveges, ragyás dagat 200 kilós állam. Hát... Nem az én szemszögemből nézzük, hanem a tiédéből, Na, ott te jó van? szemüveged? Egy nem is tudok szemüveges. Elhiszem neked, elhiszem. Na jó van, csöcsö. Na jó, nem Sőt, a beszélgessük, veréb, olcsál be, gyere. Menjél egy kicsicska, geci. Új, hát most bealtottál. Ez igen, tudsz valamit, Ezért nem tesókám, itt oltalak, kell most oltani. keltem, és nem is nagyon vagyok kíváncsi a 10 éves mi- hangodra. Stage-ből jöttél föl kockulni. Mi már hiányzott a kockaság? Nem, mennyit nagyból aludtál? jöttem 15 föl percet? kockulni, hülye Előtte gyerek. kockultál, utána Nem kockultál, áll egy értelek. kicsit halkabb. Maradj már csönd! Kozika, menj már el! Menj, Nem, ne halkítsd el őket el! Szegény gyereket adjátok már. Hát de nem lehet játszani, hiszen... Kozika, nyugodtan picit alkalma már, ordibálni. lépjél le vendégre! De nem igaz, itt pubolok és mindegyik ordibál. Lépjél el! Asztal, ez meg. De ilyen nincsen. Csak azt hallom, hogy... Kozika, oltogatni akarsz? Igen, játsszuk le! Játsszuk le! Jaj, jó van. Gyere ide! Meghalsz. Utána Tudnám, hol vagy. meghalsz, mondjál. De cuki hangos. Csicska. Gyerek. Jól van. Na ez már megint már kitől jött ez a gyerek hang. Pőpöltől gondolom. Hát, Látod, ő a vagány gyerek, látod, már van gyereke is, na. Nekem Ja. 2. Hallod? Igazából hangtorzítómban, és igazából én 32 éves állat vagyok.
Víznek is rossz. Szörös Cigány dagadék, kapasz skin. szörös dagadék, kopasz, és ha rádülök, megdög lesz, fia gyerek. Örülj neki. Elrögted a végét. A hangtompintóval lesz. Hangtompító. Ez a legnagyobb duma, köcsög. Na jó, van, megyek szörfölni. Bla bla bla. Mennyi? Nem ennyi. Szörf az jó. Örülj neki. Örülök, hát. Mivel détrám van rajta, az tényleg jó. Ennyi vagy ilyen kocka, hogy csak szörfölni tudsz. Ennyi, kész. Te 7 kert belaksz, azt hiszed, te vagy valaki, nem? Zombiák küldöd? Nem, Nekem is. senki nem Akkor kapja. tedd föl YouTube-ra vagy valahova. De hogy teszem. Túl hosszú. Akkor tartsd meg. Azt akartam. Szomorúbb napokra meghallgatom. Szomorú napok nem. Ez a zombi, ez egy gyors gyerek. Éjjó, éjjó, éjjó. Hát gyárts már Apropó, vissza, Fradi. gyárts vissza, gyárts vissza. Kocika, hallod, hogy trappolnak? Hallod, hogy trappolnak? Trap. Hol Mögötted van? vannak? De honnan jön? Ó, Rövidről. persze. Ott van közön, vigyázz! Amúgy miért vagyunk az AFK szobában? Ja. Nem tudom, itt volt íz, ezt be akartam oltani. Hát De melyikkel menj kell amúgy kár. felvenni? Melyikkel kell felvenni? Nem tudom, a vályunk ott van, hogy settings, ott van, hogy TOOLS, tools, és ott van, hogy start recording. Ja, megvan. Eddig jól Küld állunk, már, 14 még 4. egyszer akarok röhögni, hallod? Meg akarom mutatni a Bogár. színre, küld már. Bogár.